Na, akkor szép jó estét kívánok mindenkinek, aki csatlakozik a Cloudpunkhoz, mint olyan. Lejjebb kéne vegyem szerintem a zenét, mert valahogy nem vagyok megbékélve vele. De igazoljon vissza valaki, hogyha tévednék. Ugyanott folytatjuk, ahol abba hagytuk. Igazából egy elég érdekes szituáció van ebbe az újfajta világba. Az eső miatt, mint hogy gyakorlatilag süllyedne a város, és ráadásul még dől is össze. Úgyhogy mindenki azon van, hogy minél hamarabb feljebb jusson, amennyire gyorsan csak tud. Ott mentettük el, hogy éppen kávézunk, vagy mit csináltunk. Hello. Is that you? Camus, why are you calling me on the comm? I'm on a coffee break here. I have a reason. Is the reason that you don't like being alone? Yes, that is it. Is it okay? It's fine. I'm glad of the company. Why do you need the coffee? I've never worked night shift before, Camus. Coffee creates the illusion that I'm actually still awake. You wouldn't understand. You don't sleep. I sleep. I guess you go offline and recompile your source code. That's a bit like sleeping. I sleep. Okay, I heard you. Tell me what you found out about Cora. I found 3 different types of things about... Camus, this data analysis and retrieval, it's not that you can't do it. Ez egy elég hosszú bejátszás lesz, ezt a múltkor már végighallgattuk. Why don't we let the generic automata take care of this part? You can go offline for a bit. Sleep. Sure. Custom personality Camus offline. Generic automata reinstated. All right, Mr. Personality. Tell me what we know about Cora now. 3 distinct data points of origin for Cora. 2 deprecated and accessible only via the underweb. Szia, Csenge! Warning, your automata was detected accessing this information and your identity was compromised. Shit. Well, too late to do anything about it now. Tell me what you found. Give me the official data first. Látom, nagyon pörögnek a DBD streamjeid. Colloquially used by citizens of Nivalis to refer to the combination of AI and mechanical ja, minden oké, és csak annyit dolgozok, hogy nincs időm ideülni aztán. I knew that much. Go on. Ipari mennyiséget teljesítesz As an egyébként. anthropomorphism of a mercurial personality, it is unclear if Cora exhibits a form of sentience or sapience. Best data suggests Cora is fundamentally inconceivable by human intelligence, existing just beyond the event horizon of biological Ezt választottad Zének karrier helyett? Not helpful at all. Why do people keep talking about Cora then? Nem mintha az rossz lenne. Day-to-day usage of Cora in conversation invokes the term in the same way one might talk about fate, luck, or serendipity. Example? I checked my balance and I'm all out of credits. Cora knows where it all went. There are 2 more data points for Cora? Yes, one from City Archive in a defunct data pool called the Internet. Another from a paper-based text called Na, akkor még a végén te is úgy fogsz járni, mint én. Bejön a jó meló, aztán akkor meg nem lesz idő játékra. 572.75 days ago. Read me the extract of the exit whatever. Reigning atop a hierarchy of smaller automatons, VIs, androids, and machines, Cora is the last of the 12 founders. Complex AIs that formed an advisory council for the human többet rulers lennék of the itt, én city. is kicsit többet kiemelnék, de Why did the founders fail? most ha Did their mákom lesz, source code akkor encounter insurmountable még a végén úgy logical alakul, hogy errors? Or, worst of all, did the founders choose to abandon sikerül egy humanity? stabilabb And if so, will Cora soon make that same choice? stabilabb What's your confidence rating on the leosztást accuracy of this information? kisajtolnom, és akkor egy kicsit többet leszek itthon. 11.40%. Higher than I thought. Az jobban Does fog mutatni everyone in majd the azért city így know a... this stuff but me? Cora is commonly discussed, Így a appearing in izébe, up to köszi. 0.8% of all communication, but little substantive, verifiable ezt data stream exists szervezésbe. as to its Kicsit nature. többet tudok esetleg gép előtt ülni, akkor az Read me úgy the last data, the one from the internet. talán több streamet eredményez. Cora, computer-operated recycling agent. That's it?
I don't know how this relates to hackers or AI. Aztán majd kérhetem meg én is, hogy úgy csináljon nekem valami fasz a dizájnt, mert ez így nem működik, hogy mindenkinek van valami fasz a GIF, meg háttérképe, meg ilyenek, nekem meg semmi. Activating custom automata personality, Camus. Did you find out about Cora? More or less. Megvárom, hogy beköltöznek tőled a kecóba, új kecóba, és akkor majd utána nagy gőzerővel dolgoznak rajta. Hey Camus, have a look at the cafe menu. Do you see all the different types? If you drank coffee, what type would you order? Donut coffee? That's not really... Oh no. I said something dumb? Actually, Camus, I think donut coffee sounds pretty great. Na, jó van, itt vagyok, csak közben a Bencének még írtam egy jó éjszakátot, mert meg hullafáradt. Nem kell nekem turbo, anélkül is gyors vagyok. Most azt nem tudom, hogy hova a faszba kell menni. Én nem találom a feladatot, vagy nincs? Már voltam? Itt voltam, ez a kávés. Hülye vagyok. Na, végre ott a központ, mert legalább kapunk feladatot. Driver 14FC, are you out of your Hava? Nem, azok benne pisáltam. There are no breaks for me or for you. Have you seen the vids? Milyen videó? No, why? More accidents in Sector 21. No, Sector 23. Határozott vagy öreg. Is it 21? Bombings? Not sure. This is bad for us. We've lost more drivers this week than in the past year. Ajha. Everything okay, Control? I don't know, kid. I don't know. What's your real name? I'm tired of numbers. Rania. I'm gonna look out for you, Rania. Things will get better after tonight. I promise. We just need to get through this one night. What's your name, Control? I'm not supposed to say. Goddamn. Is something going wrong over there? You sound... It's all wrong here. Maybe I'll tell you after this job. Okay. What you got for me? Van itt olyan, hogy műszak vége. In Gallows Row, there's an old escalator called the Ascension. Someone at the base wants to surrender a package of their belongings. Where does the escalator go? Trust me, Rania. This job will be much easier for you if you don't ask that question again. Kösz. You're looking for a guy named Gil. Oh, and one more thing. Yeah? Enjoy your coffee. All I got is a bottle of sake stashed in my desk drawer, and tonight I'm having a drink. If they're not happy with that, they can fucking fire me. Cheers. Veszehetek, Control. Nem kis pályás. Összeszedjük ezt a kártyát, ha már egyszer leszálltam, hogy szerintem. Nagyon értelme, hogy itt leszálltunk, aztán utána megyek tovább. És hát tudja a tököm, hogy ez egy kártya. Az a lényeg, hogy jelzi a térkép, össze kell szedni. De igen. Már csak 3 kártya kell, és többet tudunk meg a csajról. Úgy eddig egész jó a játéknak a sztoria, tehát alapvetően nincs vele semmi baj. Arra leszek majd kíváncsi, hogy lehet újabb autókat összeszedni. Mert elvileg olyat is lehet valahogyan. Már kifigyeltem, hogy akkor vagyok hatékony, azt, hogyha nem repülök túlságosan alacsonyan, akkor el tudok menni mindenki felett. Ez
mindenen. Ha? De ott nincs parkoló. Itt letesszük a munkat. Sütty! Ha már elértem. Elnézzünk amarra. Hát ha arra van. Van valami lift. De nem vagyok biztos benne, hogy ez működik. De mit árulsz? Here's what I can offer you today. Kösz. Thanks. I look forward to seeing you again. Összeszedünk minden szírszart. Sose lehet tudni, mikor jön jól. Úgy van. És 1000%-ra oda föl kell menni. Ez túl szép lett volna, ha nem. Vagy oda le? Ó! Oh. Mi ez a sor? Hogy lehet oda eljutni? Vagy akkor ez a lift itt lehet, hogy lefele visz? Vagy tök rossz helyen szálltam le. Nem, ez itt lefele visz. Jó, akkor. Iszonyat jól néz ki ez a játék egyébként annak ellenére, hogy nagyon kis butácskának ábrázolják, olyan kis egyszerűnek, de közben nagyon ott van. Ez az, már csak 2 kell. You from the East, lady? You're good. Az biztos. Dermis. Jézusom. Hát meg ilyen cuccot pörgünk, mint állat, viszont itt van Jimmy, vele beszélni kéne. You folks from... Állj meg! Hey, got a minute? Sure, you got a minute. Who doesn't have a minute? It's less than 60 seconds. Near enough, right? Jimmy is the name. Jimmy, roll high. Aha. I don't really have a minute. You're wondering about the hands, right? You gotta know. Everyone does. They always ask me about the hands. I always say the same thing. I do. I always say if the shuffle wasn't working, they wouldn't have needed to break them. I'm right, right? Were you cheating at cards? Roll high. Wasn't I clear before when I says my name? Sure I was. You was listening. You're a clever lady. I got in trouble because I could roll double sixes every single time. Az igen. Really? Near enough. Near enough that they broke my hand for it. Then when I learned with the other, they broke that too. Now, if I could just get some limbs for augments, I know I could make the money back for you at the table. I'm not interested. Sorry. You'll be back. They always comes back. I got the skills, lady. De maga biztos You're gonna csinálom. invest in them one day. I'm telling you. Oké. Meghallgattuk a gyereket. Nem győzött meg. És van még valami? Mi ez? Minek ez nekem? Te jó ég. Majd csak megtaláljuk, hogy kinek kell ez a cucc.
Meg kaszinóba, az nem jó lesz. Sajnos. Hey, you interested in having your photo taken with this magnificent creature? Just 100 limbs. Az igen. No. Wouldn't you like to know his name? He is Norman. Hi, Norman. Is he a real bird? Norman isn't a bird. He's a falcon. A real one? Well, he's not a hologram. Az igen. But is he a real falcon or is he artificial? Ah, I understand your question now. You must think this is based on an animal. This is not. It is a unique creation. A falcon. Az igen. I've seen falcons before. No, you must be mistaken. Perhaps you have seen a Könnyen sparrow. összekeverhető a veréb They és are a very sólyom. similar. You see, I specialize in chimeras. What are chimeras? Well, you know, there's a huge market for artificial animals, especially those that are rare or extinct. Chimeras are different. They are artificial animals which never existed, Tudna nekünk created from csinálni the egy kemuszt, vagy imagination hívják of a kutyánkat? man. But I told you I've seen a real falcon. Where? Well, they're extinct now, I guess, but I saw them all the time when I was young. I'm from the Eastern Peninsula. They would circle around the farm in the summer, until the big dust storms hit back in the year of the dragon. Listen, lady, I need you to do me a favor. Okay. What? Please leave, and don't tell anyone that there are real falcons, huh? Sure, but why does it make any difference? When people know they're looking at something that once existed instead of something that never could, they get depressed. And sad people don't spend money. Ez aztán a logika. Most én ide jöhetek? Are you the delivery person? Ja. Rania, yeah, I'm to take your package. It's everything. My limbs, holocrons, augments, everything I own. Make sure my family gets it. Just drop it in the post. I can't leave the queue or I'll lose my place. Are you sure about this? Yeah, a chance to see the spire. I gotta take the shot. I get to go above the clouds. Is it safe? Sure, yeah. Of course. Okay then. Good luck, I guess. Hey, thanks. Maybe I'll see you around. Maybe. Érdekes, hogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz annak a célja, hogy mindenki fölfele akar menni. Hey, Rania, you met that guy going on the Ascension? Is he really going through with it? He says the Ascension takes him to the spire. It sure does. And no further. What do you mean? It's an escalator to nowhere. It just ends. Na fasza. Then what? Well, then he falls a few miles down into the sea. Who would build an escalator that goes nowhere? You think everything in the city is logical? Look around, Rania. None of this makes sense. The city AI has gone mad. He said it was safe. Before he gave you all his possessions, He knew? he knew. Oh, I don't get it. You lived outside Navalis, right? So you've seen the sky. You've got that memory. I've never seen the sky. I can live without it. But imagine you'd seen it just once. What would you do to see it again? How's the sake control? You don't drink, right? You should try it sometime, Rania. When things are going wrong, it's a great way to keep yourself trapped in the long right now. Are you a poet now, Control? You know it. What should I do with his possessions? Well, he stiffed us on the bill. His payment was rejected. So if you got anything from him,
You should return it to a Cloudpunk delivery chute nearby to cover his debt. What about his family? Let me make this as clear as I can, Rania. I don't know if he gave you something or if he gave you nothing. But I knew if he gave you something, I'd have to tell you to return it to Cloudpunk HQ. Control out. Uh-huh. He sounded different. Are we going to take Gil's things back to Cloudpunk HQ? Na, megint erkölcsi kérdés Well, lesz. everything's packaged and postmarked. So, if we drop them at the mail office, they'd get back to his family and Cloudpunk would never know. But maybe it would be good for us to give it to Cloudpunk? And if we broke the rules, we could get in trouble. Or get Mr. Control in trouble. Quiet for now, Camus. I have to think. Ha nincs benne semmilyen értékes, és nekünk ez nem kerül semmibe. De hát igen, egyértelmű, számomra legalábbis egyértelmű a döntés. Többféleképpen lehet ugye gondolkodni, de én szerintem azt fogjuk csinálni, amit elméletileg kéne. Arra megoldunk. Elvisszük a postaládába. Ki tudja, hogy nincs benne valami olyan, ami a családjának még fontos lehet. Ja, itt az autó. De azért is mennyire morbid már, hogy van egy fölvonó, ami reményekkel teli embereket visz, de gyakorlatilag mindenki meghalni oda. Ez nagyon beteg. Néha azért frusztrál azok. De hogy ide kell, ha nem, elviszük a postát. Bírom, hogy lehet itt ilyen módokon is röpködni, mindenféle eldugott utakon. Szállunk le. Gondolom akkor itt. Kamerakép. Persze, hogy pont a fölött azért van egy izé. Hát hagyd ne. Na. Hol lent is vagyunk. Ja, itt vannak ilyen kapuk. De itt van viszont valami csávó. Ja, itt a második bandotag. Hey, Block 4-0, are you still fighting the system? Hey, it's Cloudpunk. Damn right we are. We're fucking the shit up. Az igen. How exactly are you fucking this shit up? We're making a motherfucking playground, dog. You know, I don't think I've ever heard any other gangs that talk quite like you do. What's the matter, Cloudpunk? Our speech too fresh for ya? No. Did you watch a lot of old movies, maybe? It ain't about what we say we're gonna do. It's about what we do and how we do it. I guess so. I can't believe you're making a playground. The corps don't want the kids playing no more. We ain't gonna let them take our swings. You got a problem with that, Cloudpunk? With you making a playground for kids? No, I think it's kind of amazing. You hear that, Razor? She thinks I'm amazing. You're all right, Cloudpunk. You ever get yourself a small human, you bring them here to play on the swings. Érdekes. Érdekes dolgok vannak ebben a világban, az biztos. Here's what I can offer you today. Csótányhús kebab. Azt... Hát ez nagyon jó. Thanks. I look forward to seeing...
Ez biztos, hogy újra találkozunk. A csótánt akarok majd ment az állus. What you looking for? Whatever it is, I got it. Mutasd. Aha, Undernet, te jó ég. Thanks. Hey, come back in. Jövök, tetszik. Jobbféle szemüveg. Mindenki hallotta, vagy legalábbis rajtunk kívül hallotta valaki, hogy bemondták, hogy versenyzőket észleltek a szektorba? Azért ez elég durva, mert ugye segítettünk a versenyzőnek, tehát elméletileg akár még közünk is lehet olyan szempontból az, hogy miattunk megyen valamerre. Most nem mentek el? Ezzel nem tudok beszélni. Erre sem mentek el? Itt van valami hulladék. Akkor is kaptuk. Itt megy a dealer. Itt is van valami kajás cucc. Körbe megyünk. Összeszedjük a csipet. A kártyát. Még igazából megvan egy adatra való. I can't do it, Camus. I can't give away Gil's final possessions to settle his debts. Will we get in trouble? I don't care. Meglátjuk, mi lesz ebből. Viszont addig lehet, hogy visszavisszük a csajnak ezt a adatkártyát. Kíváncsi lennék, hogy mindegy, hogy melyik oldalon mindegy beeseztek, hogy ezek a zsilipek, csak elég kiszámíthatatlanak. Na, mindjárt le leszünk vissza. Hey, Randia. Are you there? Yeah? You don't sound good, Control. Well, I'm fine. If I could just sleep. I used to be able to sleep, you know. Are you sure you're okay? What is wrong with him? I think he's had some drinks. He sounds strange, like he is confused. Broadcasting nav point. Collect the package, 14FC. Get on with it. Who from? Where am I going? Always questions from you. Just do your goddamn job. Control out. Oké, még szerintem most már azért gyanús, hogy kicsit nagyobbakat kuppantabb, mint kellett volna. Nem szeretek ezeket az utakon közlekedni, mert totál károsak. De ennél gyorsabban se kell feltűnnek szerintem közlekedni. Arra nézünk, csak mikor lehet hovát várni? Mármint, hogy ezt a elrögtönjük. Akkor megyünk a pointra. Megyünk Caledonokra. Illegálisan befordulunk jobbra. És elúszunk.
Majd csak lesz valami eredménye. Az, hogy meg basszalintottam, mert itt ki kellett volna régen menni balra. Majd itt kihúzom. Ott a bal. Voltunk itt már, nem? Ez a belső nézetes dolog is tök jó lett. Nekem ez bejön. Kicsit jobb. Tehát így se rossz, meg kétdimenziósból se rossz. Amit keresek, nem itt van. De így belső nézetesben nagyon baba a dolog. Mindenhol, ahol leszállunk, én ott összeszedem ezeket a vackokat. Mivel, hogy nem tudom, mikor jövök legközelebben erre. Lassan cél. Az egész kócarály abból van. Ez pedig alattunk van valószínűleg. Egy felettünk. Hol a lift? Ja, most már látom, hogy ezek a jelek hogy helyezkednek el, így már egy kicsit könnyebb földolgozni azt, ami történik. Elavult zónában vagyunk, amúgy ez érdekes elnevezés. Mit ide az RTX, bazd meg, ez is hogy milyen jó néz már ki. Igaz, hogy statikus kép, de... Wow! Csak mentek. Amúgy mi volt az a cucc, amit fölvettünk, az a... Ja, az memória chip volt. Egy csomó vackunk amúgy, nem tudom, hogy ennek lesz a később bármi értelme. Az árusokat szoktam mindig megnézegetni, hogy van-e náluk valami hasznos. Versenykabát. Neon naps. Ó, vannak jók. Thanks. Jó, mindegy. I look forward to seeing you again. Kabát ebbe az esélybe valahogy a legjobb választásnak tűnik, meg akkor is, hogyha egyébként nem az. Érdekes, hogy van olyan karakter, aki is át tudok szaladni, meg van, aki nem. Laszt a cél. Hogy mit fogunk építeni, azt még nem tudom, mert nincs konkrétan ilyen barkács kérdés. I'm the delivery driver. I'm here to pick up something. Yes, you're here to take our original corbeille. Huh? It's a painting, dear. You'll be taking me and Mr. Butler, too. I don't think I'm supposed to take passengers. What is all this nonsense? Mr. Octavius Butler, this was all supposed to be arranged. Didn't you tell the company that we simply can't let this painting out of our sight? I did, my love, I did. There must be some confusion. I'm sure our young driver friend will consent to take us. It won't be a problem, and we'd hate to raise a complaint. Is that not right, young miss? I guess so. Let's be going then. I want to see our new apartment as soon as possible. Apparently, Trisha and the Joneses have moved in next door already. And I don't want her spreading gossip about our new home and how it still smells like smoked fish. Oh my, this is cozy. I've never been in a vehicle like this. Very retro. Retro? I agree. Very nice indeed. Do you understand us, young lady, or should we speak slower? I understand fine. Dear, you must be very curious, are you not? How a woman like me and an android like Mr. Octavius Butler met. Sure. Well, I can tell from your accent that you're not from the city, but we're quite enlightened here, you know. Isn't that right, Mr. Octavius Butler? That's right, my love.
Some might say that Mr. Ebben a felállásban még azt mondom, hogy oké. Ugye a férfi a robotot, nő meg a ember. Octavius Butler is human passing, but I don't care about that. I love him for who he is inside, not what his outer skin is made of. It's a polymer plastic. Oh, you are hilarious. What was I saying? Oh, yes, we met at a charity fundraiser. We both work for Life Corp. I'm in HR, and Mr. Octavius Butler is in acquisitions. We had executive offices next door. We started meeting for coffee, and one thing led to another. Wow. And now, just a week until our 5th anniversary, we're on our way to our new home. Aren't you happy for us? Hát hogy ne örülnék nektek, sok közöm van az egészhez. Yeah, definitely. We're suddenly happier than the family that's moving out. Oh, don't start all that again. This area is up and coming now. The people living there couldn't afford it, and they wouldn't fit in either. With hypergentrification, they're forced out instantly instead of being pushed out over months and years. It's a short, sharp shock, but it's for the best for everyone. People who argue against free markets don't really believe in freedom. What freedom does this bring to the people who can't plan for a future? That's just life in Novalis. If you don't like it, go live somewhere else. Not everyone is suited for life in the city. Some people need to live here. Well, maybe in the nice places, but who needs to live in the filth of the marrow? No one stays there without good reason. And the reason is they all dream of getting rich with some scheme or other to make their way up to the spire. That's the Novalis dream. Our society has 1 million slots, and each must be filled. Every time someone moves up a peg, someone fills in the gap behind them. And every time someone at the bottom slips, where do they go? I read in the holocrons yesterday that the most common food in the marrow is now roach meat kebabs, noodles with rat. Those kinds of people love street food. No offense, dear. None taken. I love a maggot pizza. We're almost at our destination. Splendid. Gyorsabb voltam, mint a script. You see, Mr. Octavius Butler? Look at this fabulous place. Different and together, but separate. That's how we exist together in this city without all the systems breaking down. That's what they used to say about androids, you know. Oh, don't hearken back to your revolutionary days again. You have rights now, just like humans. Androids are just a part of society, low and high. We're all the same, you know. As long as we all have the same bank balance. Well, you're welcome to give away all your money to the orphans and the rat children. You can come and stay in my penthouse as long as you take off your shoes and have a shower before you touch me. Very generous of you, my love. Have either of you ever actually been to the Marrow? Oh, heavens no, dear. I have family in the Spire, and Mr. Octavius Butler is from a very distinguished line of androids. He's descended from the very first Cora models. Wait, what does that mean? Why do you mention Cora? It's just a saying, isn't it, Mr. Octavius Butler? In a way. It means he's refined, dear, just like me. We have no prejudice here. We're very enlightened people in the city, you know. Yeah, you said that before. Do you think the family will still be there when we arrive? I shouldn't think so. 2 hours of rent at peak rate and they'd be bankrupt. I'm sure they're long gone, either moved on or forced out by Corpsec for violating their lease. I bet they'll be somewhere nice. Not everyone ends up in the Marrow, you know.
Maybe one day they'll seize the means of production down there. Oh, you are witty. The production of mold burgers and rat salad. No offense, dear. Yeah, none taken. Thank you for getting us to our destination, driver. It's been fun to drive in a vehicle that's much more rustic than our limo. Our painting made it here safely, too. And what a lovely neighborhood. Quite so. Aha. Nézzünk már körbe. Már egyszer leszálltunk itt. Elméletileg így van, ez az, amit elfelejtettem múltkor, hogy van itt térkép. Úgyhogy frankon körbenézhetek anélkül, hogy feltétlenül körbe rohannék, de igazából pont az a jó térképe, hogy eddig nem tudtam, hogy van. Az a lift ilyen mozog. Biztos, hogy akarom tudni, hogy miért. Az egy levegő lift. Ez oda-vissza közlekedik. Ezek a platformok. Vissza kellene térni az autóhoz, de én itt körbenézek. Gyűjtögetünk, keresgélünk, nézelődünk, beszélgetünk, ez a játék lényeg. Itt fölmegyünk. Wow, és így tényleg dizájnos ez a hely. Cél. Mondom, én van itt RTX, csak én gagyiba. Leegyszerűsített. Még így is jól néznek ki a pocsolyák. Nem is kell ide 30-as videókártya, hogy szép játékkal játsza az ember. Elég, hogyha az a legbutább értelemben véve is lehet valami szép. Lehet legegyszerűbb módon. Nem mondom, hogy nem fogok eltévedni, mert könnyen lehet, de egyelőre még talán nem. Megint találtunk egy videójátéklemezt. Azt a kávézón álltuk le, ugye a csajnak, vagy valami ilyesmi. Visszaadom. Viszont itt már itt lent fölre mentünk, aztán ott fennem. Kapettem egy ilyen szart. Visszaszaladunk. Zsúgy. Ó, 3000 ilyen limünk, hogy hívják. Szép, ez még tényleg csecse egy környék, tehát a mi kéglinkhez képest azért tényleg szebbek a dolgok, de majd úgyis vissza kéne menni a lakásba, mert lenne pénzünk hűtőt venni, amiben úgysem tudunk semmit tárolni. Az a vicces az egész, hogy ez mindig csak az első éjszaka a történet szerint, tehát hogy nagyon az elején lehetünk, de csilles, tehát jó leső érzés ezzel így körködni. Hol most ment át a lift, ugye? De hagyd meg. Nem, ez a lefelé menő. Akkor pont most ment el onnan, nagyon jó, csak kiváltam. Ezekkel a izékkel mondjuk szivat, ezekkel a kis folyosókkal. Mindjárt jön a lift. Onnan át, oda átmegyünk, fönt vissza. És akkor ez úgy a legideálisabb. Ja, mert ez úgy beszél. De csak ekkora egy adott rész. Marport, belváros. Zsír.
Tök simán fel lehetne fedezni, és anélkül, hogy leszállnék. Mert ugye mindent is ír, hogy hol vannak eldobva a dolgok, meg itt is, hogy... Mondjuk ezt nem értem, hogy azok így nincsenek sehol, azok hol vannak, de... Gyémándombok, új. Húzásban elsünk azért. Amikor itt az jöhetne. Welcome to Ashima Ramen and Seafood. My name is Eddie. What can I do for you? Ó, hagyományos sushi adag, ropogós húslős és víz. Azta. Itt a lift. Thanks. Have a nice day. Futás. Ojha. Mint nem aprózz el. Meg mint az állat. Na ez jól néz ki azért, na. Hát ez jól néz ki. Itt van valami szórakozó hely is. De rohadt jól néz ki. Feelingje is kurva jó. Bocsánat. Hűtőfolyadék. Nestor Cray is wishing you a good day, stranger. Normally I don't sell to your kind, but business is hard these days. Mit adsz el? Wow, tudja, hogy ezzel lehet valamit kezdeni majd. That'll be all. Nestor Cray will never remember the kind stranger. Ez fura kijelentés volt, de kösz. Az a jó, hogy igazából ez... Itt is van parkoló. Az a jó, hogy igazából ez a futás, ahogy most közlekedünk, ez a futás, de nem is kell lenni gyorsabban, mert a neonfények nagyon leszívják az ember egy egyszerűt. Elektronika. Jó, nekiventem egy oszlopnak, igen, itt van. Ez a teka? Hogy hívják ezt? Hi, so what is your star sign, please? Érdekes kérdés. I don't know. Why do you ask? I am instigating a mating ritual. Tell me, did it hurt? Did what hurt? When you hurtled to Earth from orbit? Do you mean when I fell from heaven? Micsoda? Affirmative. I require an answer, humanoid. I'm not really interested. Sorry. I will find the required combination of vocalizations to entice you for romantic relations. Yeah. I'm no expert on romance, but even I know that's not how it works. Incorrect. Please listen carefully to the following statement. If I could rearrange the alphabet, I would require the vowel U and the vowel I to be contiguous. Az igen, öcsém. Do you want some advice? Affirmative. If you want to talk to someone you like, try asking their name. And introduce yourself, too. I am Douglas. Name, please. Nice to meet you, Douglas. I am Rania. Maybe try to ask questions in a less aggressive way. Rania, please touch my carbon fiber endoframe. Uh-huh. Why would I do that, Douglas? Because it's made of boyfriend material. Okay, that is a little funny. But I'm afraid you're not what I'm looking for, Douglas. And I'm not even looking anyway. Very well. I shall continue to be alone. Folytatom a magányt. És ha újra neki akarod beszélni? Maybe you can try this dating agency, Douglas. Please, I am not so desperate. I am currently rated highly desirable in my range. Are there many other available androids in your range? May I have the flyer, please? Perhaps I will try the dating agency. Good luck, Douglas. Thank you, Rania. I can afford you a reward.
you can have my optimal dating ritual instigation line, or some credits. The line is tempting. I think I'll take the limbs. Hát ez totál megérte. Ez totál jó volt. Ezért kell minden szart összeszedni. A cuccból most már rengeteg van, és vissza kéne vinni. Na, 27. Hát vissza kéne vinni a csajhoz már. Itt a lift, nehogy elmenj. Azaz. Kíváncsi lennék ezzel, hogy ennek mi a hozzáfűzni valója ehhez, hogy vannak ilyen izéim, kártyáim a számára. Oda megyünk le. És ez pont jó, mert itt fönt van ez a kapu. Kíváncsi, ha megcsinálom azt a küldetést, akkor vajon elmenti el magától, mert ő dönti el, hogy hol menti el, és az ilyen kapukból elszokta, és nem tudom, hogy ha most kiszállok a hovából, vagy beszállok a hovába, akkor elmenti el, vagy nem. Erre lehet, hogy ez működik. Nem teszteltem még le, majd mai stream végezetével majd meglátjuk. Aztán utána úgyis megint eltelik egy hét, mire végre itthon leszek. Hoppá, mentem. Úgyhogy megint kisebb szünet jön. De hát majd csak stabilizálódik a szituáció is. God, this is why I'm not a taxi driver. I didn't like them. Yeah, I don't blame you. I don't think they would like automata or dogs. Or anyone poorer than them, less educated, less well-connected, less stuck up. Different in any way. But one of them was an android. I know, Camus. I have a question. Go ahead. Did you really eat maggot pizza? No, Camus. I was playing along. Oh, a joke. I laugh at them. Me too. It's all we can do. So... It is very quiet. It makes me nervous. Igen? Miért? Miért idegesít az, ha csöndben vagyok? We can listen to the ad streams if you like. Are they interesting? Sure, if you want to learn all about everything we can never afford. What about music? No thanks. We can check the weather feed if you like. If you want it, I can put it on. Fine, but we're not tuning into any of the Corp music feeds. They're all ads and Corp-approved pop stars. They sound so empty, hollow. How do we find other feeds? I only know about Corp channels. The radio, Camus. The what? An electromagnetic wave of a frequency between about 300 kilohertz and 300 megahertz. You can tune that in, right? Yes, I have found it. I'm hearing it now. How strange. It's the easiest way to broadcast without the corpse shutting you down. They've been playing music with radio waves for thousands of years, you know. How did you know? Mom told me if I ever visited Novalis, I should tune into the pirate radio. She said it was the only good thing about the city. Go ahead, play something over the speakers. No, gyerünk. What about this? Hűha. I like it. Maybe something a bit more relaxed, though. I know this one. I like the bit that goes ba ba ba. Yeah, it's nice, Camus, but let's see what else there is. Oh, what about this? Do we know who this is? No, it is radio. Right, sorry. Dumb question. Do you like this one more? I like this one. I like it too, but keep searching. There is one more. Yes, this is perfect. Mom would have liked this. We have a new job coming in. From Control? He normally calls. The checksum confirms it's Cloudpunk. I have a nav point. Let's go then. És akkor mostantól fog szólni a rádió is. Tök jó.
Vagy eddig nem szólt? Csak arra emlékszek, hogy... Nem, arra nem tudok bemenni. Miért nem tudok oda bemenni? Aha, mert ez nem segít. Értem. Gondolom majd idővel. Amúgy nem tudom, ez sem egy olyan katasztrofálisan rossz környék szerintem, tehát ezeken meg is tetszik. Most tudom melyiket mi tetszően. Mindegy, adjuk oda a csajnak a kártyákat. I have more of the punch cards for you. They're really spread around the city. I think these ones are pretty intact. Dr. Zizic was careful. She punched them out of nanofibers. They'd survive a bomb blast. Thank you. This is enough to partially recompile my memories. I don't understand, Evelyn. These cards hold your memories? How? Dr. Zizic knew that almost any storage medium could be recovered with a standard CorpSec comprehender. They can decode and read almost any storage medium, from a transistor drive to a DNA crystal encoding. But not punch cards? Yes, not punch cards. They are too old. However, their information storage capacity is tiny. They can't store whole memories then? No, but they can hold a crypto key that can decode the memories I already have, though it will take some time to unlock them. Why do you think Dr. Zizic locked your memories away? And why are you worried about CorpSec being able to read them? Perhaps next time we speak, I will be able to answer those questions. Na, tök jó. I need more time. And more punch cards. Please bring me any you find. Még 20-at kell szedni. Menjünk haza. Remélem, hogy így el lehet majd menteni. Hol az erkélyem? Itt az erkélyem. Most őszintén, ez nem néz ki királyul. Ez nem néz ki királyul. Nincs a városnak alja. Ott egy lebegő büfé, vagy mi a szar. Vagy ez csak egy reklámplac. No mindegy, az egész egyszerűen Uber állat. Nekem nagyon bejön. Tehát játszom kéne az izével. Cloudpunkkal, vagy mi a... Akvárium. Most van egy ilyen videójátékom, nem? Jó, még egyet megcsinálunk, aztán utána lépek, mert aztán utána menni kell dolgozni hónap hajnalán, úgyhogy még egy kör, aztán visszajövünk ide a lakáshoz. Meg kéne jönni, most hol a rákba vagyunk? Tudnám, hogy most melyik. Itósor, Ocsuda, Avalon tető. Nem lettem kisegítve, lehet, hogy büdös életben találok ide vissza. What you looking for? What? Fekete asszonyokat már vettem. Pénztárca? Minek nekem pénztárca? Hey, come back any? Jó van, majd jövök. Tudom, hogy mi a lakásunknak a jele, csak nem tudom, hogy visszatalálok-e. Majd megpróbáljuk. Kocsit még arányban tele vagyunk.
elég nagy negyednek tűnik. Ja, 2000 egységet repülünk egyenesen, azért az kemény. Hozzáértek, ne idegesíts. Az állat úgy beretjük. Süt! Hol benne a majoros? Az volt, mint Majoros Péter? Jaj, elcsúszott a szék. Kicsit érdekesen hallottam meg ezt az átívelést. Ennyi alatt vagyunk. Jól gondoltam én, hogy itt le kéne szállni. Így van, és itt le is szállunk. Looks like I'll have to go on foot. It's pretty far from a parking bay. I will stay here and play the waiting game. What's the waiting game? I guess how long it takes for me to get bored. Then, when I get bored, I start the game again. Aha. Right. I'll try to be quick. Hello? Oh my god! Who are you? I haven't seen you here before. Come and speak to me. Why are you shouting so much? I'm not shouting! Not really. I could shout if you want. I just want to talk to you. Fine, just keep it down. Who are you? Oh my god, I'm Susie, and I love meeting new people. I'm so happy right now. I live for this. You live for talking to strangers? Yes, you know introverts and extroverts. You're an introvert, right? There's no such thing. It's all just nonsense, like star signs or blood types. But some people like to be more outgoing and meet new people. And some people like to stay home and read. Everybody likes those things at different times. That's just being alive. Well, I don't agree. You know extroverts? Well, I'm an extrovert. I was quiet and shy, but I got a neural mod that makes me super confident. Now, I can't stop meeting new people. Aha, hát ez nagyon jó. That sounds awful. I can't stop. Well, I mean, maybe I could help. I could... I'm sorry, this is really dull. I need to talk to someone new. Could you move along, please? Ez nagyon jó volt. Ez az egész most körbe szaladgálom, mert ki tudja, mikor jövünk erre még egyszer. Összedjük az összes ilyen izét, amit csak lehet. Kártyát, meg szórólapot, bár az is föntebb van, szóval mindegy. Kajás is följebb van. Minden föntebb van? Ne bassza meg. Hát akkor most lehet, hogy mentem egy fölösleges kört.
Még lift sincs. Hol vannak a liftek? Ott jön egy. Cuff, mehetünk is föl. És itt a föntebbnél is van föntebb. Nagyon jó lesz. Nem, talán nincs. De valószínűleg van még föntebb is. Nagyon jó. Sose volt ilyen jó, sokat kaptam. Na hol van ez a szar? Ez legalább itt van. Hibás augmentáció. Jézusom. Nem is volt fazmofóbia Ákos, mert egyedül maradtam, aztán igazából úgy nem is mentem. Aztán beleszaladtam ebbe a játékba még egy kicsit, aztán igazából szerintem még egy negyed óra, aztán lelöpöm ezt is, mert holnap elég korán kéne keljek, aztán... Ja. Nem akartam már semmi komolyabbat összehozni. Ez hol van ez a szar, hogy megint nem találok? Ez lefele megy. Ez... Akkor ez megy föl. Ja, ez megy föl. Á, most ez így alakult. Többiek daisy-ztek, a Bence fáradt volt. Aztán, ja. Olyan szempontból mondjuk, ja, hogyha hamarabb jössz, akkor még át tudtunk volna váltani, de most már nem valószínű, hogy átlépek, mert... Holnap elég korán indulás van, aztán 10-nél tovább szerintem nem húzom a dolgot. Hová visz engem? Az lenne jó oda a túloldalra. Wow. Ezek de jól néznek ki. De most hol vagyok? Itt jöttem föl. Menjünk inkább itt át, mert nem tudom, hogy ezt hova dob ki, és eltévedek csak. What you looking for? What? Hitachi Fuse Pro kabát. Úristen. Thanks. Lehetne jó cuccokat venni, de... Hey, come back anytime, lady. Egyelőre még semmit nem költekeztem, mert tényleg fogalmam sincs, hogy meddig megy a sztori. Meg miket doboz utamba. Tudja, mikor fog kelleni a zseton. Nem baj, örülök, hogy itt voltál. Szevasz. Hogy itt a kinc följön. Így, tökéletes. Tyuff, még egy kártya. Igazából ezeket azért gyűjtögetem, mert roppant kíváncsi vagyok, hogy a csaj az mit, meg hogyan. Tehát mire fog emlékezni. És a csomagunk is pont itt van fönn.
I am being stolen. Camus, did you get bored? No, it is true. I am being stolen. Shit, really? Lock the doors. They are already inside. Tell them to get out. Threaten them. Pretend you have an anti-theft subroutine. They can't hear you. Why am I on speaker? Camus! I am taking off. I am frightened. Deactivate the Hava. Can't. Hacked. Hava, automata, eject custom personality Camus data drive. Eject? What if I fall into the ocean? Then you'll float, I think. You think? What if I get... Damn it, eject Camus data drive, now! Drive deactivated and ejected. Camus? Camus! Shit. Think, Rania, think. The drive. It should be registered to me. I can track it on my comm. Aha. Most akkor nincs hova. Nem hogy elgorták az autókat, ha jól vettem ki. Futkozok fel alá, mint a hülye. Próbálom megkeresni. Na, ez legalább izgalmas. Damn it, Camus, I'm sorry. I'm gonna try to dry you off, I guess. You can't talk to me right now. You probably can't even hear me. But if you can, I'm going to fix this. This isn't going to be a pleasant phone call. Control? Control, can you hear me? I read you, kid. You okay? Yeah. No. Look, I have some bad news. You lost the Hava? Yes. How did you... We track it. Listen, this one ain't on you, kid. Don't sweat it. Happens all the time. What? Seriously? Hava jacking? Oh yeah. Surprised it hasn't happened already. So, am I fired or not? Kid, we got insurance. You weren't hurt. But more important, you didn't lose a package. But what do I do without a Hava? I'm not gonna lie. We got a pretty generous repair-replace policy. I'm not saying we're happy when some slum ganger steals a Hava that's 2 months over its predicted expiry date. Well, actually, I am gonna say it because it's true. Past its expiry date? How much of a junker was I driving? Hey, don't worry about it, kid. It got pinched before it fell out of the sky. Best outcome for everyone. Not for me. Not for my... What the hell am I supposed to do now? Relax. You're real close to one of our suppliers. I'm sending a nav point for Grimm's Hava Hall. You ain't gonna find a Spire limousine from old Grimm, but any Hava he has will be better than what you were in before. Choose anything you want. On us. Just tell Grimm that Cloudpunk sent you. Control out. Hold on, Camus. I'll get you back as soon as I can. Hey, how you doing? You're looking good. No. Windy out there? That's just how your hair looks. Beautiful. Now, I got a brand new open-top Malichka for you. I know what you read about them, but it's all wrong. These models don't go on fire half as much as people say. We got customer reviews up in the high 3s on this one. What I want to know from you is, what are your reasons for not buying this Hova? You got none, right? I'm gonna put you down for one, and I even got a discount for you, because I love you people from out in the East. You know, with the music and that funny thing you do with the chanting. Beautiful.
You're gonna love this one, unless you want something more upmarket. In that case, I got you. I'm from Cloudpunk. You're supposed to give me whatever I want. Geez, lady, why didn't you say? I was using my best pitch on you. Yeah, have a look around. Then when you decide, just hop in. Cloudpunk pays me either way. So if you'll excuse me, I got real customers to deal with. Sorry. Yeah, thanks for all your help. Fú, miért nézzünk? Na ne. Mind választható. Azt a mindenit. De miért forogtok, bakker? Fú, ez még jól néz ki egy kicsit. Mondjuk ez se rossz. Fú, az úgy néz ki, mint egy E-Type Jaguar, olyan formája. Ez egy klasszik taxi. Wow. Mondjuk olyan... Basszus, mindegyik rohadt jól néz ki. Mondjuk ez ilyen minibusz-szerű. Hát ez a leggroteszkebb az összes közül, lehet ezt kéne választani. Mert ez olyan úgy néz ki, mintha ez ilyen csomagszállítós lenne. Mert van ott egy ilyen nagy hátsó része. Én értem, hogy ezek ilyen sportosabbnak tűnnek, minden. De hogy ez mondjuk valami limuzinszerű. Mondjuk fura, hogy előpiros. Mondjuk ez mondjuk nagyon bika. Ennek jól néz ki az eleje is. Úgy a hátulja is. Nem tudom. Ez még úgy hasonlít autóra. Az ott elő nagyon nem. Na, jó küldetést választottam be, így aztán sose végzek. Ez annyira csúnya, hogy már majdnem, hogy tetszik. Ez tipikusan olyan, egy kukás autó, tehát hogy így, nem tudom. Ez a fehér is nagyon jól néz ki. Hát esküszöm, egyik jobb, mint a másik. Ez nagyon morci, ez ilyen nagyon bikla, ez ilyen, mint egy terepjáró. Vagy ez a fehér ott elől. Ez még nagyon kecsesnek tűnik. Lehet, hogy ebből nem kéne ekkora dilemma kérdést csinálni, mert lehet, hogy bármikor visszajöttek kicserélni. Ez nagyon morci. Ez nagyon pikai cucc, ez valahogy ugye a karakterünkhöz nem illik. Ez csak egy nő, csak egy egy ilyen kis letisztult forma. Valahogy ez a fehér az úgy talán jobban. Ez nem olyan extravagáns, talán nem olyan föltűnő. Meg olyat kéne választani, amit a parkolóból könnyen megtalálok. Ez se egy utolsó szempont, mert hát igen. Így lógnak ki mindenféle kábelek. Ez egy ilyen morha nagy tank. Tetszik az eleje egyébként marhára. Jó legyen ez. Most ki is tudom, hogy itt. Nem tudok cserélni. I am your new Hava automata. Please say your name, sir. Install new automata custom personality. I have it on a data drive. That will be 1,500 limbs for activation.
Charge it to Cloudpunk. How long will it take to... Camus, are you okay? Yes. What happened? I was stolen. We bailed you out on the data drive, and I found you in a puddle. Then Cloudpunk sprung for a new Hava. It feels different, bigger. I can think more clearly. This is an improvement. Seems like it. I thought it would take a while to activate you. Did it feel like you were gone long? Everything was black and I was floating. It was quiet. Well, I'm glad you're back. Me too. Being bored is better than being stolen. Az is igaz. Jobb, mintha el lenne lopva. I wanted to ask a question. What is it? What happened to Mom? You've been offline for a while, Camus. Mom isn't around anymore. Do you really want to know what happened? Will it make me sad? Yes. Being a car is fun, but I am excited to get a new frame. Do I have to be a dog again? Well, you don't have to be. You could be a cat. Oh no. I thought you would say that. What about another animal? A bear or beep, beep? Why are you beeping? We are being called in by Cloudpunk for a Hova overhaul. I thought Control said we could choose any Hava we wanted. Are they checking up on us? I don't know. Beep, but we have a nav point and beep, the beeping is not stopping. Fine, let's just get to the nav point. Micsoda? Szervez meg egy hova vizsgálatot. Azt hol? Ja, ott írja. Jó, mindegy, én most szerintem hazamegyek, és megpróbálom ott elmenteni ezt a dolgot. Rossz helyen jöttem ki. Nem baj, lesz az. Legtöbb részt abból szerzem, hogy olyan hülye helyeken repkedek, ahol erre nem is kéne. Most vagyok is sem. Ez nagyon pikő, ez a járgány. Tetszik. Jó választás volt végül is. Másik oldalon. Most hogy itt is Na ne! Most hogy itt is körbe tudok nézni? Eddig az egeret ez mennyire menő. Hát így mennyivel könnyebb lesz landolni. Vagy nem. Még ez a tolatókamera, ez jobb. Aha, de hogy hiába akarok hazajönni, az halljuk. Viszont elmúzunk közébe. Ez nagyon király, ezt nem figyeltem, hogy arról ki lehet nézni. Nagyon passzol ez az út. Még jó, hogy nem vettem semmi fejlesztéseket. Bármilyen lehet, hogy ez megmaradt volna. Tudja. De érdekes, hogy most a izét használja.
What's wrong? Chemist's controls are frozen, and the doors are locked. We can't even land. It hurts. They're holding us. It's... Your vehicle is currently being locked down by CorpSec authority based on a data access violation. Please take your hand off your controls and deactivate your automata. I am fighting. Ouch. I can try to... It's no use, Camus. You'll just overheat your processor. Shut down for now. But... It'll be okay. Just go offline. Custom automata personality Camus now offline. No, what's up? Your vehicle will be set on an automatic course for the nearest CorpSec debriefing center. Your next of kin shall be notified. If you have any corporate connections or exacerbating finance options available, now would be the time to notify us. I've got no money and no friends here. Very well. You will now be... What the hell? Good to see you're still moving, Rania. I've bailed you out here. I just used up some serious clock cycles on you today. My top hacker Rubric just bought you some time. Those CorpSec network protections were no match for his skills. You better move fast, though. If you can get to me in time, I might be able to clear out this mess for you. Why are you doing this? I've taken a liking to it. Now hurry on over. You must be worried about how you can pay me back for this. But I got good news for you. I thought of a favor you can do for me already. Oh. Ez mind szép és jó. De én most akkor is hazamegyek. Ez azt jelenti, hogy itt kimegyünk. Egyet erre. Most kell most meg le lehet tépni rá. Ebben a játékban ez a legjobb, hogy ilyen cuccal lehet menni. Belülről nincs különbség a másikhoz képest. Mondjuk mivel nem számítottam rá, hogy feltétlenül kicserélik, vagy kicseréljük, ezért nem is nagyon nézegettem. Ez a üres tér. Nem azt szoktam, hogy menni akartam. Állj. Egyet túljöttem. Azért azt hittem, azért ilyenre emlékeztem, hogy ilyen izé vagy közlekedtünk. Hát nagyon baszón néz ki, amikor így le van parkolva. Sokkal jobb, mint a másik. Kicsit olyan szuvos. De egyébként nem olyan hatalmas. Jó néz ki. Na. Totál megérte. Megértem a hangtól. Na, fölmegyünk a házba. Aztán remélem, hogy ilyenkor ez el is menti. És akkor innen fogjuk majd szerintem folytatni legközelebb. Most, hogy már legalább tudom, hogy bármikor haza lehet jönni. Úgyhogy ja. Nem rossz kis játék, sőt egyre jobb, nekem egyre jobban tetszik. Bele tudnék jobban is mélyülni, hogyha több időm lenne, tehát
tudnék vele akár napi szinten foglalkozni. Így főleg egy ilyen másfél óra, ez így szerintem elég is belőle, mert azért inkább egy ilyen történetgazdag dolog. De tényleg egy gyöngyszem, tehát az, hogy ilyen pixel art lényegében az egész, mégis el tud tőle vonatkoztatni az ember, mert művészi ágazatként kezelve gyönyörű, tehát hogy azért tényleg nekem nagyon bejön. Jók a fények, egyszerű, jó pofajáték és nagyon jó a sztoria. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez még meddig fog húzódni. Igazából az achievementek alapján szerintem nagyjából megnézhető, hogy még mennyi tartalom van benne, mert azok szinte a sztorival együtt járnak, úgyhogy meg lehetne nézni, de annyira nem izgat, szóval majd ahogy adja magát, addig is. Viszont köszönöm mindenkinek, aki itt volt, és találkozunk legközelebb. Jövő héten fogok érkezni valamivel. Aztán, hogyha lesz megint olyan játék, amivel akár a ismerőseim is, vagy hát a barátok is szívesen játszanak, meg én is, mert ez a Daisy-s dolog, ez nekem egyelőre nem állt össze, meg még nem spóroltam rá össze, annyi pénz nem volt akciós. Így az egyelőre kimarad, de ez a dolog, ez amikor ilyen kis indie játékok, vagy ilyen kis szűk körben elterjedt dolgok, ezek nem feltétlenül annyira rosszak, mint amennyire azt elsőre gondolná az ember. Nem csak AAA-s játékokkal lehet sajnos jól szórakozni, és ennek én régen is nagyon nagy híve voltam. Úgyhogy még egyszer köszönöm mindenkinek, aki itt volt, és jó éjszakát. Ciao.